Akár akarjuk, akár nem, vásárolunk. Szükségünk van élelmiszerre, innivalóra, ruhákra, és arról sem szeretnénk lemondani, ami örömet okoz. A Lioness-szel valamennyi a partnervállalatoknál végzett vásárlás után pénzt kap vissza. Hogyan is működik ez? Az ügyfelek mindig a legjobb árakat akarják, a vállalatok pedig nagyobb forgalmat, új és régi ügyfelek által. A Lioness összekapcsolja ezt a két érdeket, és egyedülálló feltételekben egyezik meg a partnervállalatokkal. Ágazattól függően 3 és 20% között. Egy valaki számára ez lehetetlen lenne. A partnervállalatok szívesen adják ezeket a kedvezményeket, mert örülnek a forgalomnak és az új ügyfeleknek. A vásárlók már nem csillagokat gyűjtenek, hanem ténylegesen több pénzük van a pénztárcájukban. Ezért viszi a Lioness az ügyfeleit a partnervállalatokhoz. Mert ott ők pénzt takarítanak meg. A vállalatoknak nem kell többé ügyfelek után kutatniuk, megtalálják őket. A vállalatok tehát pénzt takarítanak meg a költséges marketingből, és ezáltal hosszú távú előnyöket tudnak biztosítani a Lioness ügyfeleknek. Mindenki szeretne egy olyan cashback kártyát, amelyet világszerte vállalatok 10 000-ei fogadnak el, és amivel pénzt lehet megtakarítani. Akár a sarkiboltban vásárol, akár szállást foglal a nyaraláshoz, vagy esetleg autót bérel Kanadában, vagy éppen Milánóban vásárolgat. Ön minden vásárlás után pénzvisszatérítésben részesül a saját bankszámlájára. Hogyan lehet ön Lioness ügyfél? Nagyon egyszerűen, regisztrálja magát, vagy ami még jobb, valaki, aki már regisztrált ügyfél a Lionessnél, regisztrálja önt.